1995 bemutatja Retro Disco Sztárok éjszakája. Április 9-én a Lovarda színpadán a 90-es évek két emblematikus ikonja. A diszkópatkányok felejthetetlen slágerének előadója. Heatherway. Hi, this is Hathaway and Molly. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. És az elnök első számú embere, Lazy, avagy Mr. President. Hey, this is Lazy.